Régóta harcolunk. Elözönlenek minket a gépek. De az emberek erejét nem számokban mérik. John Connor vagyok. Ha halljátok az üzenetem, van még ellenállás. Azt hittem, ismerem őket. De megváltoztak. A Skynet újabban foglyokat ejt. Emberi szöveteket másol. Lássuk, mi ez itt. Már nem tudom. Győzhetünk ellenük. Eddig még sose láttunk ehhez hasonlót. A nevem Marcus Wright. Azt hiszed, ember vagy? Ember vagyok. Merre vagy? Aggódom. Felejtsd el a múltat. Hamarosan. Itt a vég kezdete. Nem ő az ellenségünk. Ha tovább megyünk, meghalunk! Meghalunk! Mind! Én még legyőzhetem.